Sziasztok, én Baska vagyok, és azért gyűltünk ma össze, mert az NBA csúnyán oda tette magát, és olyan videóval indította a 75. szezont, hogy a 10 újjunkat megnyaljuk utána. Gerald Green csak 9-et. Mivel a Space Jam trailer elemzés nagyot ment, arra gondoltam, hogy ez az anyag is megérdemel egy dedikált videót, gondolok erre azért is, mert vannak csecsemő youtubozók, akiknek minden vicc új, és a kommentárom talán segít értelmezni a látottakat. Az alapkoncepció pofon egyszerű, és két olyan jelképrendszerre épít, amely a kisvárosi Amerika sajátja. Az iskolabusz és az utca, ahol mindenki ismeri egymást, egyfajta NBA-s lila akácköz. A rendező nem akárki, egy Rick Famuyiwa nevű fószer, akinek szégyen nem szégyen egy filmjét sem láttam, de rendezett három részt a Mandalóriból, ami minden CV-ben jól mutat. A nyitóképért rögtön jár a pacsi, a logó alakú felhő pont annyira gicses, hogy még ne legyen cringe, és rögtön elhelyez minket egy állapotban, hogy amit látunk, az kicsit varázslatos, kicsit meseszerű lesz, nem egy dokumentumfilm közeledik. Érkezik a busz, tele easter egg-ekkel, ugyanis már az oldalán és elején látható számok is beszédesek. A jellegzetes színek és betűtípusok segítenek beazonosítani, többek között Vince Carter, Shaq, Tim Hardaway, Reggie Miller, Dražen Petrović, Elgin Baylor és John Havlicek mezét. Egyedül a kettesben nem vagyok biztos, aki tudja, hogy az kielőtt tiszteleg, írja meg kommentben. Cseh Tamás megénekelte egyszer, hogy mennyire elámult a sok hitetlenkedő, mikor látták, hogy maga a feltaláló, Mr. Stevenson volt a mozdonyvezető, na nekünk Michael B. Jordan jut, akiről kiderül, hogy van D-kategóriás jogsia is, szóval, ha nem jönnek a szerepek, mehet Angliába benzint szállítani. Erős a kezdés, Magic Johnson vadul locsol egy olyan köntösben, amit bármelyik Las Vegas-i strici megirigyelhetne, lila arany slagja duzzad a kezében, Larry Bird pedig kedvenc kerti törpéi között fogadja a köszöntést. Természetesen az NBA lén 32-es és 33-as messzáma az övék. Ezután rögtön Dwayne Wade otthona következik, szóval ne várjunk következetességet a számozásban, minden taxis rémálma lehet az NBA lén. A Heat legenda Captain Obvious-t játszik, és boldog-boldogtalannak az arcába üvölti, hogy ez bizony az ő háza. Ez a mondás egy Chicago ellen nyert dupla hosszabbításos meccs után lett az NBA legendáriumának része. A következő megállónál mezek száradnak a két fa közé kifeszített szárítón. Allen Iverson, Moses Malone, T-Mac, Tracy McGrady, Yao Ming, Pistol Pete Maravich, Clyde the Glide, Drexler, Alex English, Chris Mullin és Isaiah Thomas. A maradék kettő kicsi trükkös, Larry Johnson Hornets meze még csak belőhető némi matekozással, de Willis Reedét csak képkockáról képkockára léptetve tudtam azonosítani. Mondjuk nem tudom kitereget, mert így elnézve a mezek méretét, a második sor 3,5-4 méter magasan lehet. Ahogy a busz bekanyarodik, már látjuk Big O-t, vagyis Oscar Robertsont, aki a 181-es szám alatt lakik, ennyi tripla-duplát haknizott össze ugyanis az NBA-ben, és hát biztos kurva ideges, mert a Donovan Mitchell egy ilyen szép nap füvet nyír, de legalább nem flexel. Az újságban is csupa rossz hír, bár a lap azt állítja, hogy Oscar örül, hogy Russell Westbrook megdöntötte a rekordját. Az a Westbrook, aki egyébként teljesen indokolatlanul páváskodik egy kerti szék mellett, de kiderül, amit mindig is tudtunk, ő az NBA legmenőbben öltözködő játékosa, Michael B. Jordan szerint biztosan. A busz megáll, a gyerekek letódulnak, és a videó egyik legcukibb jelenetében Dirk Nowitzki az élethosszig tartó tanulás jegyében már nyugdíjasként megpróbálja elsajátítani a Skyhook mesterségét Karim Abdul-Jabbartól, aki már természetesen Wilson labdák mellett ül, a testzsír százalékkal nulla felé közelít, és ugyanabban a hinteszékben látjuk, mint a visszavonulási ünnepségén. Kiszok nagy homály lesz belőle, Manu Ginobili kezében köt ki a labda, aki éppen G-Wiznek üt össze egy Asadót, argentin népétel, de még így is van ideje, hogy felszolgáljon egy incsiklandó eliupot az épp arra repülő Zach LaVine-nek, aminek a jégfelelős Trae Young is nagyon örül Bill Waltonnal együtt, aki természetesen az egyik ikonikus batikolt pólójában kerül képernyőre, és természetesen az egyik ikonikus catchphrase-ét süti el már kommentátor korából, Throw it down, big man! Újabb messzámok tűnnek fel a buszon a következő megállóban, többek között Garnetté, Ewingé és Rodmané, de esküszöm, láttam Jeff Hornaceket és Kendall Gillt is. A tűzfal itt a játék nemzetközi sztárjai előtt tiszteleg, megint Dražen Petrović, Rudy Gobert, megint Yao Ming, Nikola Jokic, Hakeem Olajuwon, Luka Doncic, Joel Embiid és örök kedvencem Steve Nash. Ezen a pályán lődörök Chris Paul és üldögél a hűtőszekrény méretű Big Shot Brob is, akinek egy kedves kislány bemutatja az egyezményes brit kézjelet, arra utalva, hogy kapja be. Mire Ori ellen ajánlatot tesz, de ő rögtön ötször szeretné.
Vagy erről van szó, vagy a gyűrűi számában dicsekedett, nagyképűnek sem jó lenni, de még mindig jobb, mint pedofilnak. Az idilli évődést csörömpölés szakítja félbe, Zion Williamson a gyönyörű Jordan 4 Lightningban leszakította a gyűrűt, csóró gyerekek mostantól csak félpályára tudnak játszani. Viszont legalább nem fáradnak el, mert a kis hölgy Jimmy Butler picsa drága Big Face kávéját szolgálja fel. A következő vágóképben felmerül a kérdés, hogy Michael B. Jordan ebben a visszavillantóban vajon mit lát. Az biztos, hogy nem Gary Paytont, mert ő a busz előtt áll, és az egész film egyik leggyengébb poénját fejti ki elég hosszan. You can't get by me mondja arra utalva, hogy milyen jó védő volt, Michael B. Jordan pedig szerencsére nem Berki Krisztiántól tanult vezetni, úgyhogy udvariasan megáll, bár látszik rajta, hogy szívesen pofán verné a kesztyűt. Az NBA lénen még a közlekedési lámpák is egyediek, a hülye Pacers maszkot persze nem érti mi van, ezért akkor indul el a zebrán, amikor no-no-no-t mutat, Dikembe Mutombo Polondo Mukamba Zsák-Zsák Vamutombo előtt tisztelegve, aki rögtön élőben is bemutatja a gyakorlatot. Ha Paytoné volt az egyik leggyengébb poén, most jön a ténylegesen legrosszabb, Julius Erving, azaz Dr. J. lép be és kérdezi, hogy kell-e valakinek orvos. Igen, a szövegírónak, mert kimerült. A következő életképnek semmi funkciója nincs, de így csillezik Mount Mutombo mellett Artis Gilmore, Ray Allen, Rip Hamilton, Grant Hill és Vlade Divac is, hogy miért pont ők, várom a megfejtéseket. Kevin Durant közben múzeumban látogat az MVP galériába, ahol az ő portréját is kiállították, Moses Malone, Giannis Adetokumbo, Allen Iverson, Willis Reed, Tim Duncan és Will Chamberlain mellett. Eddig a pillanatig füligérő szájjal néztem a videót, de a következő jelenettől század másodpercek alatt bekönnyeztem. Devin Booker áll meg gyönyörű verdájával egy Kobe faltfestmény mellett, az a Booker, akinek egyszer Bryant úgy dedikálta a cipőjét, hogy legyél legendás, ahogy a graffitin is olvasható. Booker azóta az alkarjára varratta a feliratot, a zene elhalkul és csak a könycseppek placcsanását hallani, nagyon elegáns megoldás Famujibától. De az élet megy tovább, sőt, új generációk születnek, erről maga LeBron James gondoskodik, aki gyermekből lett király, királyból lett kertész, és természetesen virágot is olyan teátrálisan ültet, mintha ezrek néznék. Szívemnek kedves jelenet következik, LaMelo Ball és Benny a Bika NBA jamezik. Aki látta már közelről a karomon a tetkót, az tudja, hogy egy Super Nintendo NBA Jam cartridge is szerepel rajta, rengeteg pénzt dobáltam a West End helyén lévő játékteremben az automatába. Benny természetesen a Bulls-szal és azon belül Pippennel van, LaMelo meg olyan hülye, hogy be sem lépett a játékba, pedig Larry Johnson és Hersey Hawkins közül választhatna, viszont egyik kart sem használja, meg az összes gombot nyomkodja, teljesen fogalom nélkül van. Mielőtt elgondolkoznánk azon, hogy mi a brét keres egy NBA Jam gép az utca közepén, elsétál mögöttünk Jason Tatum, mintha a világ legtermészetesebb dolga lenne, mert az NBA lénen tényleg az. Ahogy az is, hogy a logó, azaz Mr. Jerry West nem mással sakkozik, mint Lil Pennyvel, a Penny Hardaway reklámok állandó szereplőjével, akinek annó Chris Rock adta a hangját, és a mai napig az egyik legsikeresebb Nike kampány ever, teszek linket a leírásba. West annyira örül, hogy végül csak nyert egy bajnokságot, hogy a parkba is magával hurcolja a Larry O'Brien-t. Ez aztán jó móka, mondja Michael B. Jordan, és én még nem unom a poént, hogy erre pont Kawhi Leonard lép ki egy ajtón, tetőtől talpig New Balance-ben. Anthony Davis a helyi Caraville előtt üldögél, a képernyőkön klasszik jelenetek, feltűnik például George Mikan is, amikor lerohanja Chuck a kondor kesejű, de a szemöldök beülteti a hintába, és már dobja is a tempót. Soha nem tudjuk meg, hogy mire célzott, hogy bemente, mert arra gurul Isaiah Thomas egy oldtimerben, aki a Verve filmben elmondja, hogy annyira szűkös volt a Verve, hogy életében először olyan magasnak érezte magát, mint egy center, amiről nekem persze a kutyaszorítóban legendás nyitó jelenete ugrott be, amikor Madonna Like a Virgin című dalát elemzik, de ez egy másik videó témája. Hugo a lódarás mit sem sejtve grasszál, amikor szembe jön vele Carmelo Anthony, aki, amikor meglátja a buszon a gyerekeket, rögtön mutatja nekik, hogy nem normálisak, mögötte pedig az elmúlt évtizedek döntőinek poszterei láthatók, mintha koncertek lennének. Aztán gyors vágások következnek. Kuzi, Görvin, ezt nem ismerem, Curry, Giannis, és már is Bill Russell portáján vagyunk, aki elmondja, hogy a játék nagyobb, mint valaha, és ő is Kobe-ra emlékszik a sapkájával. Fullos kis hely ez az NBA lén, és nagyon finom részletességgel rakták össze a filmet, belekötni igazából csak a hiányzókba lehet, se Stockton, se Malone, se Barkley, de a legfájóbb természetesen Jordan hiánya,
Nem tudom, hogy mi folyhatott a háttérben, hogy végül nem tudtak megegyezni, hogy minden idők legjobbja itt legyen teljes terjedelmében a filmben. Nektek ki hiányzik a legjobban? Melyik volt a kedvenc jelenetetek? Írjátok meg kommentben, én Baska voltam, sziasztok!